Képzeld el, hogy újra elmerülsz a rémálomban. De ezúttal nem vagy egyedül. Ez a Little Nightmares 2, a Tracer Studio előjátéka a 2017-es különleges hangulatú horrorjátékhoz. De míg az első rész szűk folyosókon és suttogó csendben vezetett végig, a második epizód sokkal merészebb, nagyobb, hangosabb és hátborzongatóbb. Ezúttal nem Six, hanem Mono a főszereplő. Egy papírzacskót viselő kisfiú, aki egy torz elromlott világrendszerből próbál menekülni. És eközben találkozik Six-el, aki ezúttal egy rejtélyes társ, nem pedig a főhős. A játék nem csak a főszereplő személyét cseréli le. A világ is kitágul, elhagyjuk a több mávként ismert lebegő poklot, és belépünk egy valódi rémálomvilágba, ahol az iskola kínzóhely, a tanár kígyónyakú szörnyeteg és a várost toronyból sugárzott zavaros jel pusztítja belülről. A horror itt már nem csak fizikai, hanem pszichológiai is. A valóság kifordult, a média torzítja a lelkeket, és Mono egyre közelebb kerül valami megmagyarázhatatlanhoz. De a Little Nightmares 2 több egy hátborzongató kalandnál. A háttérben végig ott lüktet egy súlyos társadalomkritika is. Ez a világ nem csupán rémisztő, hanem ijesztően ismerős. A tanár karaktere például nem csupán egy ijesztő szörny. Ő a rendszer, amely megtanítja a gyerekeket az engedelmességre. Szó szerint veri beléjük a szabályokat. Az osztályterem rideg, személytelen, és minden egyes pad egyformán nyomorult. A városban aztán elénk tárul a média uralma. A tévé fénye odaragasztja az embereket, és szó szerint elsorvadnak előtte. A képernyő nem csak szórakoztat, kontrollál, zombivá tesz és elnémít. A Little Nightmares 2 nem mondja ki mindezt hangosan. De a képei beszélnek, és amit mondanak, az zavarba ejtően közel van a mi valóságunkhoz. A játékmenet szempontjából a második rész sokat fejlődött. Az irányítás finomabb, a fejtörők összeszedettebbek, a lopakodás okosabb, és mégis ott van benne ugyanaz a szorongó érzés, hogy bármi előbújhat az árnyékokból. Ezúttal a játékidő is hosszabb. A pályák változatosabbak, és a világ összefüggőbbnek tűnik, mint valaha. A fejezetek során végighaladunk elhagyatott erdőn, deformált városon, és egyre közelebb kerülünk a rádiótoronyhoz, meg valami másik sötétebb igazsághoz. De nem lehet szó nélkül elmenni a megjelenés körüli problémák mellett. Amikor a Little Nightmares 2 2021-ben kijött, sok játékos komoly bugokkal, összeomlásokkal, sőt teljes mentési hibákkal szembesült. A Tracer Studio gyorsan reagált, de addigra a közösség egy része elbizonytalanodott. A háttérben pedig valami más zajlott. A stúdió a játék megjelenése után elbúcsúzott a Bandai Namco-tól és teljesen új irányt vett. Nem folytatták a sorozatot, helyette egy új projekten dolgoznak, a Reanimalon. És mi lett a Little Nightmares sorsa? A jogokat a Bandai Namco megtartotta, és a sorozat folytatásán most a Supermassive Games dolgozik. Ők korábban olyan interaktív horrorjátékokat készítettek, mint az Until Dawn vagy a The Carry. A zenékről sem feledkezhetünk meg. Tobias Leila ismét visszatér, és hangjaival még jobban kibővíti a rémálom világát. A zenei világ most nyugtalanítóbb, kísértetiesebb és személyesebb, mint valaha. A látványvilág ezúttal is lenyűgöző. Rotex és a szürreális Tim Burton világát idézi, de sokkal nyugtalanítóbb.
A kamera használata pedig narratív eszközzé válik. Gyakran úgy érezzük, mintha valaki minket figyelne, és nem fordítva. De vajon jobb-e, mint az első rész? Ez egy nehéz kérdés. A Little Nightmares első része egy önálló mestermű volt. Csendes, minimalista és váratlanul ütős. A második rész viszont bátrabb, komplexebb és sokkal inkább világépítő. Viszont ezekkel kicsit veszít is az első rész zártságából és titokzatosságából. Mégis, ha hagyod, hogy magával ráncson, a második rémálom is maradandó nyomot hagy benned. A rémálom talán sosem ér véget, csak új alakot ölt.